Plitvicei tavak nem csak Horvátország egyik legszebb természeti látványosságai, hanem egész Európa egyik legkülönlegesebb nemzeti parkja. Türkis színű tavak, több tucat vízesés, fapallókon kanyargó ösvények és minden irányból természet. De egy plitvicei látogatás könnyen káosszá válhat, ha nem készülsz fel előre. Melyik bejáratot válaszd, mikor a legjobb menni, melyik túraútvonalat érdemes bejárni, és hogyan lehet elkerülni a tömeget. Sziasztok, mi Henni és Balázs vagyunk, és ebben a videóban minden fontos tudnivalót összegyűjtöttünk, hogy a lehető legtöbbet hozhassátok ki az utatokból. Saját tapasztalatokkal, tippekkel, árakkal és útvonaltervekkel. A Plitvicei tavak Horvátország legrégebbi és legnagyobb nemzeti parkja, 1979 óta UNESCO világörökség. A park közel 300 négyzetkilométeren terül el, de a látogatók számára legizgalmasabb része a tavakból és vízesésekből álló zóna, ami két nagyobb részre oszlik, a felső tavak és az alsó tavak rendszerére. Összesen 16 tó van lépcsőzetes elrendezésben, és ahol a víz az egyikből a másikba folyik, gyönyörű vízesések alakultak ki. Ezeket fahidakon, sétautakon és elektromos hajókon lehet bejárni. A Plitvicei tavak egész évben látogathatók, de az élmény nagyon eltérő lehet attól függően, hogy mikor mész. Tavasszal, áprilistól júniusig a vízesések bővízűek, a természet zöldel és a tömeg még nem elviselhetetlen. Nyáron, júliustól augusztusig csúcsidőszak van. Az idő gyönyörű, de hatalmas a tömeg, hosszú sorok és magasabb árak várhatók. Ha ilyenkor jössz, korán kell érkezni, de erre még visszatérünk. Ősszel, szeptembertől októberig talán a legjobb időszak, a falevelek színei meseszépek, kevesebb a látogató és az idő még kellemes. Télen Plitvice teljesen átváltozik, hóborítja az erdőt, a vízesések befagynak és alig van turista, de több túraútvonal is zárva lehet és csúszós az ösvény. Mi személy szerint május végét vagy szeptember közepét ajánljuk, ekkor a legjobb az arány az időjárás, a vízállás és a tömeg között. A felvételeket egyébként júliusban készítettük, és mivel már nyitásra mentünk, így elviselhető volt a tömeg. A Plitvicei tavak nagyjából félúton fekszenek Zágráb és Zadar között, így könnyen elérhetőek autóval. Budapestről kb. 5 óra, Zadarból 1,5-2 óra, Splitből pedig körülbelül 3 óra. Mi mindenképpen autós megközelítést ajánlunk, létezik ugyan buszos közlekedés, de nem rugalmas és nehéz időzíteni vele egy egésznapos kirándulást. Ha esetleg az autó nem megoldható, a Get Your Guide oldalán nagyon jól szervezett egynapos kirándulások is vannak, amik a nagyobb tengerparti városokból indulnak. Rengeteg hotel és Airbnb van közel a bejáratokhoz, mi 1000 C-ben szálltunk meg, ami kevesebb mint 7 perces autóútra volt az egyes bejárattól, találtunk egy apartmant mindössze 16 000 forintért éjszakánként, és szuper volt. Nem volt nagy luxus, de tiszta volt és rendezett, és a tulajdonos is nagyon aranyos volt. Ennek a linkjét betesszük a leírásba. Két fő bejárat van a parkban, az 1-es bejárat az alsó tavakhoz közelebb, és a 2-es bejárat a felső tavakhoz közelebb. Ha először jársz itt, az 1-es bejáratot ajánljuk, így rögtön a park legszebb részével, a nagy vízesésekkel indíthatod a túrát. A jegyárak évszaktól függően változnak. Nyáron 40 euró, tavasszal és ősszel 23 euró, télen már 10 eurótól elérhető. Jegyet mindenképp előre vásárolj online. A vásárlásnál ki kell választanod az érkezési időpontot és hogy melyik kapun lépsz majd be. Ezután már csak annyi lesz a dolgod, ha megérkeztél, hogy a kapunál bemutatod a QR kódot és mehetsz is be. Parkoló van mindkét bejáratnál, az ára kb. 1,5-2 euró óránként, de maximum 17 euró per nap. Fontos, hogy nyáron érkezz reggel 7-8 körül, amikor nyit a park. 10 után már ellepik a tömegek mind a parkolót, mind a parkot. A parkban 8 hivatalos túraútvonal van betűkkel jelölve A-tól K-ig, különböző hosszúságban és nehézségben. A legfontosabbak az A útvonal, ez egy rövid kör, csak az alsó tavakat mutatja, kb. 2-3 órás. Ha nincs elég időd, de mégis szeretnéd látni ezt a csodát, ezt érdemes választani, a legszebb részeit a parknak így is látni fogod. A B útvonal ugyanaz, mint az A, csak hozzáad egy hajóutat is, kb. 3-4 órás kellemes túra, mi ezt választottuk. A
C útvonal, az alsó és a felső tavak is benne vannak, kb. 4-6 óra. Ha teljes élményt akarsz, ez a legjobb választás. A H útvonal a C fordított változata, a 2-es bejárattól indulva, illetve a K útvonal az összes tó gyalogosan, hajózás nélkül, ezt csak a rutinos túrázóknak ajánljuk. A legtöbb túra tartalmaz hajózást és shuttlebus-os transfert is, ez benne van az árban. Mi reggel 8 előtt érkeztünk, az 1-es bejáratnál parkoltunk, és minthogy említettem, a B útvonalat jártuk be. Ahogy belépsz a parkba, már is egy gyönyörű kilátás fogad, és pár perc séta után a nagy vízesésnél találod magad. Ez az egyik leglátványosabb része a parknak. Itt sokan megállnak, fotóznak, napos időben még szivárványt is látni a vízesésnél. Miután feltöltekeztél a látvánnyal, érdemes elindulni a hajókikötő felé. Az út során újabb gyönyörű szakaszokon haladsz át, közben pedig kisebb vízesések mellett sétálsz el fapallókon, amik szintén elképesztően szépek. A víz színe pedig tényleg a képeslapra illő türkiszkék. A kikötőnél van egy pihenőhely padokkal, mosdó, kisebb éttermek. Mi itt tartottunk egy rövid ebédszünetet, mielőtt folytattuk az utat. Egy dolog viszont meglepett, a hajónál már reggel 9:30-kor is sor volt, ezért úgy döntöttünk, nem állunk be a kilométeres sorba, hanem visszasétálunk a legközelebbi busz megállóhoz, és busszal mentünk át arra a pontra, ahová a hajó vitt volna. Ez sokkal gyorsabb és nyugodtabb megoldás volt. A hajózás egyébként benne van a jegy árában, és kb. 20 perc alatt átvisz a Kozjak tavon az alsó részből a felső tavakhoz. A felső tavaknál teljesen más lesz a hangulat, itt a vízesések nem olyan drámaian magasak, viszont sokkal változatosabbak, szétszórtabbak, és minden egyes kis ösvény újabb meglepetést tartogat. Mi ezt a részt kényelmes tempóban körbejártuk, majd a felső shuttlebus állomásnál fejeztük be a túrát. A busz visszavisz közel a park bejáratához, viszont van még egy dolog, amit kevesen tudnak. Útközben van egy fantasztikus kilátópont, ahonnan rá lehet látni a híres kanyargós faösvényekre, ami a tavak felett vezet. Ezt sokan kihagyják, de ti ne tegyétek, mert innen fentről is elképesztő a látvány. Mi csak véletlenül találtunk rá, de az egyik kedvenc pillanatunk lett az egész napból. A túra után megnéztünk még egy eldugottabb, kevésbé ismert kilátópontot is a nagy vízesés felett, ahol csak mi voltunk, így teljes nyugalomba élvezhettük a látványt. Ennek a pontos helyét szintén megtaláljátok a Horvátország térképünkön, linket a leírásba tesszük. A Plitvicei tavak számunkra az egyik legemlékezetesebb hely volt, ahol valaha jártunk. És most, hogy már tudod, mikor, hova és hogyan érdemes menni, reméljük a te utad is felejthetetlen lesz. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni, illetve írd meg kommentben, te mikor látogatnád meg Plitvicét, vagy ha már voltál, mi volt a kedvenc részed.